Erős vár a mi Istenünk. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm a testvéreket itt az Isten házában, Szent Háromság ünnepe utáni 7. vasárnapon. Isten hozta kedves mindnyájukat itt az imádság házában. Bibliaolvasó útmutatónk igéjét szeretném felolvasni, és ezzel szeretném köszönteni a testvéreket itt a templomban, illetve azokat a testvéreket is, akik az internet csatornáink keresztül kapcsolódnak be Isten tiszteletünkbe. 24. Zsoltárt olvasom. Az Úré a föld, és ami betölti, a földkerekség, és annak minden lakója. Efezusi levél 2. fejezetéből így szól az ige. Nem vagytok többé idegenek és jövevények, hanem polgártársai a szenteknek, és házanépe Istennek. Szeretném mondani a gyerekeknek, hogy a mai nap ismételten lesz gyermekisten tisztelet, szeretettel várjuk a gyerekeket is erre a gyermekisten tiszteleti alkalomra. Kérem, foglaljuk el helyünket, és énekünk lesz a 93-as számú ének.